Hi, everybody. Hello, everybody. Sziasztok. Hello all. Finally we are here. Végre itt vagyunk. Ja, igen, hát képzeljétek, először letiltott a net, aztán nem nyomtam meg a gombot, de végre itt vagyunk. So just imagine, first I had no internet, then I didn't push the button, so finally we are here. We did it. Hi, everybody. Yeah. Megcsináltuk, sziasztok mind. Szóval sziasztok, szia Christel, szia Adri, de jó, hogy itt vagyunk újra. Hello Christel. Hello Adri, it's nice to be together again. Hi Dia. És mára hoztunk egy nagyon klassz témát. And we have a very cool topic for today. Feladod magad mások szükségleteiért. Are you giving up on yourself for the needs of others? Or something like that. It translated something like that. Valami hasonló. I got it. Nekem azért klassz ez a téma, szerintem. So for me, I like this topic. I think so because... Mert hogy én egész életemben, nem egy nagy részében mindig feladtam magam. Because all my life, well, at least most of the times in my life, I always gave up on myself. Gave up on myself. Nekem ez, Christel, nekem ez a szívemhez szól ez a téma. So Christel, this topic is just straight to my heart. Yeah. Mert hogy ugye egész életemben nekem nagyon nehéz gyerekkorom volt, nagyon kemény traumák értek, és ezáltal mindig azon jöttem, hogy nem vagyok elég jó, hogy az a jó, amit mások So because in my childhood, I had all these traumas, and I always thought that I was not good enough, and basically I just did what some people told me to do. Yeah. Nagyon kíváncsi vagyok ma erre a témára. So I'm very interested about what you have to say today. Me too. Én is. Well, let me address what you said because I think it's relevant to more than just you, probably most of us. Oké, tisztázzuk egy kicsit, vagy reflektáljak arra, amit mondtál, mert valószínűleg sokkal inkább releváns másoknak is, nem csak neked. So how many of you watching are so aware of what other people need, what other people require, what other people desire? How aware are you of that? Szóval mennyire vagy éber arra, hogy mi a más emberek szükséglete, mire vágynak mások, mire gondolnak mások? Szóval mennyire vagy éber rájuk? And as kids, we are aware of everything and we have no separation between our reality and other people's reality, so other people's reality is our reality. És hát gyerekekként ugye még nem vagyunk elszeparálódva egyáltalán így a mások valóságától, és akkor igazából az ő valóságuk és a mi valóságunk az tulajdonképpen egyes ugyanaz lesz. And we pretty much come in wanting everyone else to be happy. És hát úgy jövünk ide, hogy azt szeretnénk, hogy mindenki más boldog legyen. So with that awareness of their world and our caring, Tehát az ő éberségükre a világukban és a mi törődésünkkel, it tends to get mashed up, and in the mash is us. ez így összekeveredik, ilyen nem is tudom, masszásodik, és ebben az egész masszában vagyunk mi benne. And so what we have to learn as adults of consciousness is that we also matter. És igazából tudatos felnőttként azt kell megtanulnunk, hogy mi magunk is számítunk. And that we also have needs from what would really work for us. És nekünk is vannak szükségleteink, azok, amik úgy igazából működnének számunkra. And so the practice becomes asking ourselves, if I were the valuable product, what would I choose? Szóval igazából itt az a legjobb gyakorlat, hogy elkezdjük kérdezni azt, hogyha én vagyok az értékes termék, akkor mit választanék? But Dia, tell me your questions. I want to know. De Dia, mondd a kérdéseket, mert tudni akarom. Bocsánat, most éppen még megosztom a csoportokban.
I'm sorry, I'm still posting the live in different groups. Érintett a kérdésed. So your question came suddenly. Oh, I'm sorry. Cool. Bocsi. Mindig, nekem az volt mindig is a nagy kérdésem, hogy hogyan tudom leállítani mások világát, és tényleg csak a sajátomat érzékelni önazonosan. So my question was that how can I basically stop the other's word and only sense my own as myself? Yeah. So the response is you cannot stop awareness. You can't. Szóval a válasz erre az, hogy nem tudod leállítani az éberséget, csak nem. You are aware. And so you will be aware of everything all the time. You're welcome. Tehát éber vagy, és mindig is éber leszel mindenre, mindig szívesen. So then what is required to substantiate, like to make real your world? Szóval mi kellene ahhoz, hogy igazából valóssá tedd a saját világodat? The truth is that we rarely ask ourselves what we desire. Az az igazság, hogy a legtöbb esetben alig kérdezzük meg magunkat, hogy igazából mi mire vágyunk. And most of the time spend our energy trying to meet the needs of others, thinking that is what we desire. És a legtöbb esetben az, hogy megpróbáljuk kielégíteni a mások szükségleteit, azt gondolva, hogy ezek azok a dolgok, amire mi vágyunk. And part of that's true, and part of it is unclarity. És ennek az egyik része igaz, a másik része az csak egyszerűen az, hogy nem vagyunk tisztában vele. So on the one hand, it's true because we care and we enjoy caring for. És ott, ahol ez igaz, az azért van, mert igazából mi törődünk, és mi élvezzük azt, hogy törődhetünk. But where it gets twisted is when we buy other people's projections and expectations that we should be caring in a particular way. De ez ott szokott félremenni, ahol igazából bevesszük a másoknak a kivetítéseit és álláspontját arról, hogy hogyan is kellene igazából törődnünk. So I think there's a few parts to having more ease. Szóval vannak itt dolgok, amivel egy kicsit több lehet a könnyedség. One is learning that you are going to be aware of everyone else's stuff all the time. Az egyik az, hogy megtanulod, hogy mindig éber leszel mindenkinek a mindenére folyamatosan. Two is learning to recognize that it's not your stuff. A második az, hogy felismered, hogy ez egyszerűen nem a tiéd. And three is recognizing that you have choice with whether or not you meet their need. És a harmadik az, hogy van választásod, hogy ki akarod, vagy nem akarod elégíteni az ő szükségleteiket. Now, I don't know about you, but I usually get distracted from the fact that I have choice by all kinds of other things. Nem tudom, hogy te hogy vagy vele, de engem általában így megzavar, vagy eltántorít az a dolog, hogy tényleg van választásom. Hogy nem ismerem fel, hogy van választásom. I get distracted by guilt. I get distracted by guilt. Jön először a bűntudat. Mostly guilt. Of course. És még a bűntudat is. Like, my point of view becomes, if that other person has expectations of me, I have to meet them. Mert ugye ott van az a nézőpont, hogy ha ennek a személynek van valami elvárása irányomba, akkor azt nekem ki kell elégítsem. Or I have to resist them, which is kind of the same thing. Vagy ellen kellene kiálljak, és ez nagyjából egyébként ugyanaz a dolog. Instead of just acknowledging that they have them and then choosing what's going to work for me. Ahelyett, hogy csak elismernénk, hogy nekik van egyfajta szükségleteik, és utána kiválasztanánk azt, hogy nekünk mi működik. So you have to know what things are and that you have choice with those things. Szóval tudnod kell, hogy mik is a dolgok, és hogy neked egyébként van választásod ezekkel a dolgokkal. So if your mom projects and expects something of you, do you have to obey? Tehát, hogyha az édesanyád mondjuk elvár tőled valamit, akkor neked muszáj engedelmeskedned? Or do you have choice? Vagy van választásod? And that's where we start to get stronger and start to ask ourselves different questions.
És ilyenkor kezdünk erősebbek lenni, és akkor kezdünk el magunktól más kérdéseket is feltenni. Valahogy nem tanították meg szerintem nekünk, hogy van választásunk. Csak azt, hogy tiszteld anyádat és apádat, tedd azt, amit a főnököd mond. So I think somehow we were not taught to have choice. We were just taught to respect your parents, your bosses, and stuff like that. Yeah. Ha szeretsz, tedd meg a kedvemért. If you love me, will you do that for me? See, this is great. Obligation is one of the best control mechanisms. Ugye itt a kötelezettség az egyik legjobb kontroll folyamat. How do you control a humanoid? Hogyan kontrollálod a humanoidot? Make them believe that they owe you. Hitasd el velük, hogy tartoznak neked. Yes. Oh. And then they're tied up. They're tied in. They feel bad, but they have to, but they don't want to. És akkor ők így teljesen beszorulnak, és rosszul érzik magukat, de úgy érzik, hogy meg kell tenniük, pedig nem akarják megtenni. So there's some education required. What's happening? And what kind of choices do I really have? Szóval igazából itt kell egy kicsit tanulnunk, hogy mi az, ami történik, és egyáltalán milyen választásaink vannak. If you call obligation love, well, they're only obligating because they love me. Then you're confused. Tehát, hogyha ezt az egész kötelességtudatot szeretetnek hívod, akkor can you repeat the last sentence of yours? Yes, if you call obligation love, then you're confused. Akkor össze vagy csak zavarodva, mint ahogy én az előbb. Yeah, but if you call obligation, if somebody makes you feel obligated, is that love or is that control? Tehát, hogyha valakitől igazából lekötelezve érzed magadat, akkor az vajon szeretet, vagy pedig kontroll? And so when you start to recognize something for what it is, instead of what someone's calling it, you have more ease making choices. Tehát, hogyha felismered azt, ami valójában van, ahelyett, hogy ránézzél, hogy valaki más hogy hívja ezt, akkor ott lesz a lehetősége, hogy válasszál. Oh, they're just trying to control me. Okay. Or, no thanks. Tehát, ők csak kontrollálni akarnak. Oké, vagy nem. Köszi. Choice. Választás. Igen. Szerintem ez a megszokástól is függ. I think it's basically what we get used to, or kind of like habits. Mert például nálam is, ugye nekem vagy öngyilkos lett valakim, vagy meghaltak, és egyedül maradtam. Because just for me, I had some people around me who committed suicides or just passed away, and I was there lonely. És föladtam önmagamat nagyon hosszú ideig azért, hogy tartoztassak valahová, valakikhez. And I gave up all myself just to kind of be with some other people. Yeah. Összehúztam magam kicsire, és mindig csak azt láttam, hogy hol vagyok bűnös, és hol vagyok rossz. I was like contracted to this small, and I always saw that where I was wrong and where I was guilty. És ez a valahova tartozás annyira erős motiváció volt bennem, hogy mindennél fontosabb volt. And this sense of belonging was such a huge motivation that basically it was more important than anything else. Yeah. Egy évvel ezelőtt kezdődött el az, hogy már nem, ez a doboz kicsit kicsi nekem. And it just started 1 year ago that this box became kind of small for me. Yeah. Viszont ugye meg kell tanulnunk, nemet mondani, határt húzni, és hogy hogyan választhatjuk magunkat. But in order to kind of move forward, we have to learn how to say no, how to set boundaries, and that we have choice. Hogyan választ, igen. And how to choose for myself. Yeah, yeah. And it's a new muscle. It's a new muscle. It is. Ez egy új izom. Ez egy új izom, srácok. Yeah. And most of the time when we begin choosing for ourselves, things fall away, people fall away. És a legtöbb esetben, amikor elkezdünk magunkért választani, akkor a dolgok szétesnek, az emberek elkerülnek, kikerülnek a rendszerből. Igen, és ez volt nekem is a nehéz, hogy
a biztonságot abban kerestem, hogy másokhoz tartozzak végre. And that was very difficult for me because safety meant belonging to somebody else. Yeah. Nem voltam hajlandó elveszteni őket, ellenben hajlandó voltam elveszteni magam. And I wasn't willing to lose them, but I was willing to lose me. Yeah, wow. It does take courage to choose to have you rather than the thing you thought was more important than you. It takes courage. Ugye ahhoz bátorság kell, hogy önmagadat válaszd, ahelyett, hogy azokat a dolgokat, amire azt gondolod, hogy kellenek neked. Ehhez bátorság kell. But Azért is meséltem el ezt most nektek, mert azt látom, hogy a világban, ha nem is ezzel a történettel, And the reason I'm telling you this because I see that in the world, maybe not with the same story, but a biztonságot magunkon kívülre helyezzük bizonyos dolgokba, és azokhoz ragaszkodunk magunk helyett. so we put kind of like the sense of safetyness outside of ourselves, and then we are just hooked to them and just grab them so tight instead of ourselves. yeah. És azért jelent ez a mai beszélgetés sokat nekem, mert szerintem meg tudjuk mutatni az embereknek, hogy bocsi, Adri. And this is why this conversation means a lot for me, because I think that we can show people that Ugye hogyan találják meg ezt a biztonságot, és a magabiztosságot, hogy kiállhatnak magukért, választhatják azt, ami nekik igaz. so how people can find this kind of like safety and maybe self-esteem so that they can stand up for themselves, show up for themselves as themselves. Easily. Tehát könnyedén. Yeah. Hogy tudnál esetleg olyan kérdéseket vagy eszközöket adni a választáson kívül? Do you have any other tools or questions other There's than so many. choice? Van egy There's so many. csomó. Yeah. Akik ugyanabban a cipőben járnak, mint akár én tavaly, vagy akár én most. To basically for those people who are walking in the same shoes as I did last year or this year or now. Yeah. Érzik, hogy kicsi a doboz, de még nem tudják, hogyan kéne nemet mondani a szüleiknek, vagy önmagukat választani. So basically those who feel that the box is just too small at the moment, but they haven't learned how to say no or choose themselves. Hogyan induljanak el? Yeah. How to start, where to start. Yeah, it's a great question. Ez egy jó kérdés. So what I would start with is, there's so many starting places. Let me give you a selection of starting places. Oké, amivel én kezdenék, nagyon sok helyről indulhatnánk, úgyhogy hadd adjak erre egy választ. It's a buffet. You can choose. Oké. Ez egy büfé, aztán választhat. One possible starting place is to ask yourself if you would be willing to go with you on a journey of exploration. Would I be willing to explore this? Az első eszköz az lehet, hogy megkérdezteted magadat, hogy hajlandó lennél egyáltalán elindulni egy utazásra magaddal, hajlandó lennél-e felfedező útra indulni magaddal. If you can't start there, another place you could start is, I recognize this isn't working for me anymore. What could I choose that would work? A második, hogyha nem innen indulnál, akkor az lehet, hogy felismerem, hogy ez már nekem nem működik, akkor mit választhatok, ami működhetne? You could make a little self-discovery list as another choice, and I'll tell you what it is. Csinálhatsz egy kis ilyen önfelfedező listát, egy másik kiindulási pontként, és elmondom, hogy ez micsoda. What 8 things would have to change about this, whatever this is, for it to work for me? Mi az a 8 dolog, aminek meg kellene változnia ahhoz, hogy ez, és legyen ez bármi, működjön számomra? And then you look at your list and you ask yourself a question about each thing. És akkor ránézel a listádra, és akkor felteszel magadnak minden egyes dologra egy kérdést. Is this thing something I could ask for, or is this thing like asking a leopard to change its spots? Ez a dolog, amire most itt a listámon ránézek, valami olyan dolog, amit kérhetek, vagy pedig ez egy olyan dolog, mint mondjuk a leopárdnak a pöttye?
hogy változzon meg. It's very similar to asking, is this available as something I can have, or is this not available here in this situation with this person? Ez körülbelül olyan, mint hogyha azt kérdeznéd, hogy ez elérhető-e számomra, hogy meglegyen nekem, vagy ez nem elérhető számomra mondjuk ezzel a személlyel kapcsolatban. Because most of us have gotten ourselves into that position by hoping that things will be different and praying that if we just stick it out, stay there, it will change. Nagyon sokan belemegyünk abba a helyzetbe, hogy igazából van egy szituáció, és így beleragadunk, és imádkozunk, és azt gondoljuk, hogy ha kivárjuk, hogyha eléggé akarjuk, akkor ez majd megváltozik. If I just say things in the right way, if I share the right information, if I'm just different, it will change. Ugye, hogyha valahogy máshogy mondom, hogyha megvan a megfelelő információm, hogyha én majd megváltozom, na akkor majd ez a dolog megváltozik. So what's required is to really look at what is this and assess it and ask yourself, can this change or not? Szóval, ami itt igazából szükséges, hogy így ránéz erre a dologra, így megvizsgáld, és hogy feltedd a kérdést, hogy ez egyáltalán meg tud-e változni, vagy nem. And you will get awareness because you do already know, but you might not have allowed yourself to know. És ott lesz az éberséged, mert valószínűleg már tudod, csak nem engedted meg magadnak azt, hogy tudd. And so once you allow yourself to know, then you have conscious information that you can choose with. És amikor megengeded magadnak, hogy tudjad, akkor ott lesz ez a tudatos információ, ami alapján mehetsz tovább és választhatsz vele. And then all that's left is to be willing to choose something new. És aztán ami marad, hogy egyáltalán hajlandó legyél, hogy válasszál valami újat. And you may discover in that moment that you're not willing, and that's okay. És lehet, hogy azt fogod felfedezni abban az adott pillanatban, hogy nincs választás, vagy hogy nem lehet megváltoztatni, és az is oké. But you can ask a question of what would it take to be willing to choose something that really works for me. De akkor felteheted ezt a kérdést, hogy mi kellene ahhoz, hogy hajlandó legyek valami olyat választani, ami tényleg működik nekem. And you could make another list of 8 things that would really work for you. És akkor csinálhatsz egy új listát, 8 dolgot, ami tényleg működik számodra. And then there's a whole creation exercise you can do with yourself that És would aztán van allow egy that to egész, show up. van egy teremtési gyakorlat, amit így végigvihetsz, ami így megengedi neki, hogy felbukkanjon. So it's a little bit of a process, but it starts with one question, and then another question, and another choice, and then slowly that muscle that you didn't really use that much grows. Szóval igazából ez egy folyamat, ezzel indul egy kérdéssel, aztán egy másik kérdéssel, aztán választással, és aztán ez egy izom igazából, ami így elkezd erősödni, mert hogy egész ideig nem igazán használtad. There's also, I give one more clearing. There's also a clearing you could run to get more clarity on this. És van egy tisztítás, amit futtathatsz, hogy több tisztánlátásod legyen. Who or what have I made more valuable than me? Ki vagy mit tettem értékesebbé, mint saját magamat. And all the big 5 I'm using to create that, never mind. Right, wrong, good, bad, bad, fuck, online, short, voice, poets, and beyond. És minden nagy ötöst, amit használok, hogy ezt megteremtsem, helyes, helytelen, jó, rossz, pop, mind a 9 rövidek, fiúk, lovadok és túlontól. And then you can ask a question, what would it take for me to be the valuable product in my life? És aztán felteheted azt a kérdést, hogy mi kellene ahhoz, hogy én legyek az értékes termék az életemben. Wow. That can help a lot. Ez segített egy csomót. I have questions here in the chat. Vannak kérdések a chatbe? Hogyan ne adjam fel magamat a teremtéseim közben mások valósága miatt? Aztán folytatom még, Adri. How can I not give myself up in my creations because of others' realities?
mert számukra nem elérhető az, amit akarok teremteni. Because for them, it's whatever I want to create is not available. Well, I don't know what that means. So in other people's reality, the thing I want to create is not available. Therefore, I should or should not give it up. So basically, they can't choose the same thing she can choose. Like she can choose more, and that's not available in their world. Is that the sense of it? Yep. Okay. Yep. Great question. Nagyon jó kérdés. Roll. Yes. Oh man. Okay, where can we start? Hol kezdjük? How many of you try to make something happen in someone's world who can't choose that thing? Oké, hányan próbáltok valamit létrehozni, vagy megtenni valaki másnak a világában, mert hogy az nem tudja azt választani, hogy megtörténjen? How many of you want something? Hányan akartok valamit? Have someone that's willing to contribute something, Vagy van valaki, aki hajlandó hozzájárulás lenni, but who can't contribute the thing that you want, aki nem tud hozzájárulás lenni ahhoz, amit te akarsz, but you keep trying to get them to contribute that thing. de megpróbálod őket rávenni, hogy hozzájárulások legyenek ahhoz a dologhoz. I've never done that. Sose csináltam ilyet. That is called insanity. Ezt hívják úgy, hogy őrület, And there's something else that's easier. és van ott valami más, ami sokkal könnyebb. But you have to be willing to stand in what it is you are having until people can come that can contribute to that. De igazából akkor bele kell abba álljál, hogy mi az, amit te szeretnél, hogy az emberek aztán megtaláljanak, és igazából hozzájárulások lehessenek. Instead of trying to make the people that are around you contribute the thing that you want that they can't do. Ahelyett, hogy megpróbálnád rávenni azokat az embereket, akik egyébként nem tudnának neked hozzájárulások lenni, hogy legyenek hozzájárulások, mert nem tudnak. So this will require some courage because now you have to be willing to be aware. Szóval ehhez is bátorság kell, mert most már hajlandónak kell lenned ébernek lenni. Is what you want available with this person, yes or no? Hogy az a dolog, amit te szeretnél, az elérhető-e azzal az emberrel, igen vagy nem? And if no, what else can you choose? És hogyha nem, mi mást választhatsz te? If you can't force anybody to deliver what they don't have available. Senkit nem tudsz igazából rávenni arra, hogy leszállítsanak neked valamit, ami nekik nincsen. But you can recognize that it's not available with them and choose something else. De felismerheted, hogy ez náluk ez így nem lehetséges, és akkor választhatsz valami mást. And I personally get trapped all the time by my own fantasy that if they just, then we could. És én folyamatosan benne vagyok igazából, és csapdába esem a saját fantáziámba azzal, hogy ha csak én ezt, akkor ők majd azt, és aztán mi együtt talán. So it's not wrong, it just doesn't work. Ez nem rossz, ez csak nem működik. So what is this? What is this? Szóval mi ez? Mi ez? What can I do with it? Mit tehetek vele? Can I change it? This might be no. You might not be able to change it. Megváltoztathatom, és ez lehet, hogy nem tudod megváltoztatni. If I can change it, how can I change it? Ha meg tudom változtatni, hogyan változtathatom meg? And if I can't change it, what would it take to be willing to move on? És hogyha nem tudom megváltoztatni, mi kellene ahhoz, hogy csak tovább menjek? Does that mean the possibilities with this person, this location, this class are over, never gonna happen? Is that what that means? És ez lehet, hogy azt jelenti, hogy mondjuk a helyszín, az emberek, az idő, a lehetőség, mondjuk akár egy tanfolyammal, az így örökre vége, és sosem fog megtörténni? No, it doesn't mean anything. It just means right now, possibilities are not available. Ez csak annyit jelent, hogy ebben a pillanatban a lehetőség most nem elérhető. So if I were the valuable product, Tehát, hogyha én vagyok az értékes termék,
And I was willing to have the possibilities that are available. És hajlandó vagyok megnézni, hogy mik azok a lehetőségek, amik elérhetőek, And I was willing to choose for those possibilities. és én ezekért a lehetőségekért választok, What could I choose? akkor mit választhatok? Something totally different can show up. És valami teljesen más bukkanhat fel. Kérdezhetek valamit ezzel kapcsolatban? Can I ask something with regards to this? Always. Engem is Mindig. foglalkoztat, meg itt jött egy jó pár olyan kérdés, ami szerintem erre fut ki. So I'm also interested in, but I have so many questions that came up in the chat, and I think it's kind of listed that way. Látom, hogy vannak olyan emberek, akik megélnek itt Magyarországon is gazdagon. So I see people living a quite okay life or a wealthy life in Hungary. Vannak, akik elkérnek 100, 200, 500, 800 dollárt egy órára, és meg is kapják. There are people who are like charging 100, 200, 600, $800 per hour, and they get it. És van például nálam is előfordul az, hogy azt érzem, hogy azok, akiket én szolgálok ki, nekik nem telik arra, és ezért nem árazom fel magamat. And there are those people, including me, who kind of feels that the people I'm talking to, my target market, let's say, cannot really afford that amount of money, so that I don't set my price high enough. És hogy tudja az ember megtartani az önazonosságát, és közben azért, azt a pénzt is, Adri, lehet, hogy segítség kell, hogy az önazonosság, de közben hogy azt az árat is elkérjem, és azt meg is fizesse valaki. Valahogy ez a So, okay, how can I still kind of like be me with my real value that is actually paid for? Yeah. So, hol van az a váltás, amit akiket látok, ők is önazonosak, hogy elég bátrak kockáztatni, hogy Okay, so actually there are those people who I see who are courageous enough to basically value themselves and still stay kind of like themselves, and they get paid. annoying. Irritáló. I hate those people. Utálom azokat az embereket. én nem utálom, csak azt érzem, hogy nekik valami lehet, én meg lehet, hogy nem tartok ott, vagy megint. No, I don't hate them. I feel that they can have it, but I'm That not was quite there American yet. humor. Wow! És a kérdések, amik itt jöttek, azok is erre futnak ki, hogy pénz és önazonosság, hogy hogyan térhet ez meg egymás mellett könnyedén. So even the questions are related to this. So how can you actually be authentic and still have the money? So it comes down to what are you willing to stand in and for in regards to you? Ez az egész az arra megy ki, hogy mibe vagy hajlandó beleállni, vagy miért vagy hajlandó kiállni igazából magaddal kapcsolatban. What is going to work for you? Mi fog neked működni? And for the most part, we kind of live out here, looking at everything else, looking at economies and prices and what the market will pay and won't pay. We're kind of out here. És a legtöbb esetben mi itt valahol itt kint vagyunk, és ránézünk az árakra, és a piacra, hogy mit fog a piac fizetni, és tehát így itt messze vagyunk, kint vagyunk. Instead of coming in here Ahelyett, hogy bejönnénk ide, and going, what is fun for me? és feltenni ezt a kérdést, hogy mi buli számomra? What really works for me? Mi az, ami igazából működik nekem? I've been making this other thing work, but what really works? Mert hogy igazából csináltam azt, hogy ezt működtettem, ezt a másik dolgot, de mi az, ami tényleg működik? And should we tell the story about the changes we just made based on that question? És meséljük el a változtatásokat, amiket hoztunk végül is az alapján, a kérdés alapján? I can go for it.
So we are changing the dates on these classes that I was coming to facilitate because the financials don't work for me with what's happening so far. Szóval az az igazság, hogy meg fogjuk változtatni a dátumait ezeknek a tanfolyamoknak, amit itt terveztünk, mert hogy pénzügyileg ezek most nem működnek, úgy néz ki. And what I recognized is I so badly want these to work. És azt ismertem fel, hogy én annyira szeretném, hogy ezek működjenek. I am so grateful for the time that you've put in. I mean, I'm so grateful. I want these to work. És annyira hálás vagyok, amit így te beleraktál, meg te beleraktál, az az én, és én akarom, hogy ez működjön. And at some point they can. De van egy pont, ahol ezek nem. But to keep going forward as if this timing and these classes were going to work was going to squash me. De az az igazság, hogyha mennénk tovább azzal, hogy ezek a tanfolyamok ezzel az időponttal működni fognak, ez így össze fog engem nyomni. I'm not willing to squash me anymore. És én nem vagyok hajlandó magamat többet összenyomni. But to make a different choice, I had to get stronger. De ahhoz, hogy egy más választást hozzak igazából, hát fel kellett kötnöm a gatyámat. Because I really want to come. Mert hogy tényleg szeretnék jönni. And I know that if I come and if I choose what we are choosing now, that it won't work. I already know that. És tudom azt, hogy ha jövök és azt választjuk, amit most csinálunk, az igazából nem fog működni, és ezt tudom már most. It will create one thing that I really love, which is connection and change and communion with you guys. I love that. That's one thing. És ez meg fog teremteni egy dolgot, ami kapcsolatok, meg közösség, meg együttlevés veletek, srácok, amit imádok, és ez egy tök jó dolog, és a változás. But the other thing that allows my life to really work and everyone's life to really work is money. De a másik dolog, ami így hagyja, hogy az életem működjön, és mindenki életét hagyja, hogy működjön, az a pénz. And this relates to you and your sessions as well. És ez kapcsolódik hozzád, és a te kezeléseidre is, vagy szolgáltatásaidra is. So, are you including the clarity around the money that you need for your life to really work? Hogy tisztában vagy-e, tisztán látod-e azt a pénzösszeget, amit az életed működtetéséhez szükséged van, amire az életed működtetéséhez szükséged van. Because as humanoids, because we love what we do, including me, we would give it away for free. We would pay to go do it. Mert hogy ugye, mint humanoidok, mi imádjuk, amit csinálunk, és ezt ingyen akarjuk csinálni, csak vigyed és csináld és vegyed. I'm looking at these class numbers going, I'm about to pay 10 grand to go, I'm about to pay to go facilitate. Hát, hogy én nézem ezeket a tanfolyamokat, és nézem a számokat, és úgy vagyok el, hogy úristen, $10,000 fogok fizetni, hogy menjek és tanítsak. De tényleg, fizetnem kell értük. And I really want to do that. És én tényleg meg akarom ezt csinálni. And that I'm finally willing to deal with the uncomfort of also now including money. De most már igazából így hajlandó vagyok azzal a kényelmetlenséggel is együtt lenni, amiben egyébként benne van a pénz is. And I think that's worth mentioning, that it is uncomfortable to start including money. És azt hiszem, ez érdemes erről beszélnünk, mert hogy kényelmetlen, amikor elkezded a pénzt is behozni. It doesn't feel normal. It doesn't feel natural. It's like kind of like, is this okay? Can I do this? Ez ugye nem tűnik normálisnak, ez nem tűnik természetesnek, ez ilyen, ez így oké, hogy én ezt csinálom. But if you don't include money and you don't include what it takes for your life to work, who's going to do that for you? De az az igazság, hogyha nem kezded a pénzt is így bevonni ebbe az egészbe, és nem nézed meg, hogy az életed hogyan működik, akkor ki fogja helyetted ezt megcsinálni? But with that clarity, you can choose prices that work for you. You will attract different clients that actually work for you. Other things can show up with that clarity. Igazából hogyha megvan ez a tisztánlátásod, akkor felbukkanhatnak azok az árak, amik működnek neked, azok az ügyfelek, amik működhetnek, más lehetőségek, amik előbukkanhatnak. There are clients that will pay
you at every level you choose. Vannak olyan ügyfelek, akik minden egyes szintet, amit választasz, ki fognak fizetni. They will not find you until you choose. De hogy nem fognak megtalálni egész odáig, amíg nem választod. So what can you choose that will allow your life to work? Szóval mi az, amit választhatsz, ami megengedi az életednek, hogy működjön? I think bocsánat, szóval nagyon köszönöm, szerintem ez nagyon szépen kielégítette itt a kérdéseket ezzel kapcsolatosan. So I think we satisfied those needs and questions. Okay, good. Cool. De még nem menj sehova, mert még But don't go anywhere. I'm right here. Itt vagyok. Ha jött egy olyan kérdés, hogyan tudok kijönni, Adri, te látod amúgy a kérdéseket? Hogyan tudok kijönni egy olyan munkahelyről, ahol 20 éve dolgozom rendőrként? So how can I, there is another question, how can I get out of a work environment where I've been working for 20 years as a police officer? Elég abból, hogy mindig másoknak próbálok segíteni, így másokat megmenteni. And it's enough of helping others, saving others now, and amikor az életem a természet. when my life is basically the nature. Don't quite get that. És mindenhol hal van. Mondd ezt egyben az egészet. Hogyan tudok kijönni egy olyan munkahelyről, ahol 20 éve dolgozom rendőrként, és elég abból, hogy mindig másoknak próbálok segíteni, megmenteni, ezt már én költöttem hozzá, mert ugye szerintem itt a te. Amikor az életem a természet, mindenhol fal van. Okay, so he or she's been working as a police officer for 20 years, trying to help others. On the other hand, her life is all about the natures, and in this working environment, it's just walls. So what's her? Does she have a question? How can she get out of it? Quit. Mondj fel. I mean, that's the simple response: is you just quit. Ez a legegyszerűbb válasz, hogy csak felmondasz, csak változtatsz. Now, if you have built your life around this as an income, might be a few more steps. Oké, hogyha az egész életedet e köré építetted fel, mint jövedelemforrás köré, akkor lehet, hogy van ott még néhány lépés. The way I've handled this in 2 different ways. Oké, én ezt kétféle módon csináltam eddig. I did just quit. I've done Volt, that. amikor csak kiléptem. Me too. And then I just created my face off and you figure it out. És akkor csak azt mondtam, hogy na jó, kitalálom, hogy mi lesz, és csak úgy megyünk tovább. That actually works a little bit better for me because I'm very extreme and building 2 things at the same time doesn't really work that well. És az az igazság, hogy nekem ez jobban működik, mert hogy én egy kicsit extrém vagyok, és hogy egyszerre 2 dolgot építsek, az annyira nem működik nekem. If that doesn't work for you, there's another way. Hogyha ez nem működik neked, van egy másik mód. And that's creating a replacement for your income while you still have income. Hogy elkezded megteremteni te elkezdesz bevételeket teremteni máshonnan is, amíg még mindig van bevételed. So you have to look at the kind of person you are. Are you very extreme and you need to quit in order to be willing to create something else? Or are you the other kind of person? Szóval meg kell nézned, hogy te milyen típusú ember vagy, olyan extrém, akinek így hajlandónak kell lennie csapott papot otthagyni, hogy elkezdjen teremteni, vagy a másik típusú ember. I'm the quit then create person myself. Én hagyom a picsába típusú ember vagyok, és teremtek valami mást. But you might be different than me. De lehet, hogy te más vagy, mint én. Szerintem majd írjál, Timi, hogy vagy. Okay. Akkor van egy ilyen kérdés, hogy miért azoknak akarunk megfelelni, akik eltaposnak, és miért azoknak akarunk bizonygatni, akik ítélkeznek felettünk. Ez csak így érdeklődésből kérdezem. Okay, just out of curiosity, why do we always want to
show up for the people who has the most judgments on us, or who kind of like, I don't know, walk all over on us, and we can still look up on them. To prove how powerful we are. Hogy bebizonyítsuk, hogy mennyire erősek vagyunk. Igen, amúgy azt írta ide, hogy azért csináljuk ezt, hogy megállítsuk magunkat. At least, actually, that was the addition to the question, that are we doing this only to stop ourselves? No, just to prove how powerful we are, because if we can change them, we can change anything. Nem, ugye azért, hogy bebizonyítsuk, hogy milyen erősek vagyunk, mert hogyha meg tudjuk őket változtatni, akkor bármit meg tudunk változtatni. But guess what? It's a trap. De csak hogy tudd, ez egy csapda. Because you can't change other people, you can only change you. Mert hogy nem tudsz másokat megváltoztatni, csak magadat. And it's not even that you can change you, it's that you can only choose things within your own world. És ez nem is igazából az, hogy megváltoztasd magad, hanem hogy csak olyan dolgokat, csak a saját világodon belül tudsz igazából választani. Like with somebody who's judging you, you can choose to react or you can choose allowance. Tehát, hogyha valaki megítél téged, akkor azt választhatod, hogy reakcióba mész, vagy megengedésbe. If you choose allowance, that other person has a greater chance at making another choice. Tehát, hogyha azt választod, hogy megengedésbe mész, akkor a másik embernek nagyobb lesz a lehetősége, hogy valami mást válasszon. But allowance is also not a doormat. De hogy a megengedés az nem azt jelenti, hogy lábtörlő vagy. Allowance is you judge me again, I'll squash your balls. Megengedés az, hogy ítélj meg még egyszer, és összetöröm a magyaróidat. So you will affect a change, but it might not be the change you're looking for. Szóval igazából hatással leszel a változásokra, csak nem biztos, hogy ez pont az a hatás, amire kíváncsi voltál, vagy amit szerettél volna. So if you didn't have to prove how powerful you are and you could be power instead, what would be different? Szóval, hogyha nem kéne azt bebizonyítanod, hogy milyen erős vagy, hanem csak lehetnél az erő, az milyen más lehetne? Mennyire más lehetne? Yes. Igen. Thank you. Köszönjük. Here is another question. Mert hogy itt van egy másik kérdés, ami egy kicsit ide kapcsolódik, és itt nézegetem, hogy hova melyik. Okay, we have 8 minutes, go. Jó. Hogyan tudok befogadni, hogyan tudok valami mást befogadni magamról, mint amit eddig elhitettek velem, és elhittem én is. És Mondd tovább. És ugye az ennek a lényege, hogy hogyan tudok befogadni mást magamból, mint amit eddig már elhittem. Azt én érzékeltem, az nekem megvan. És hogy minden, ami nem azt bizonyítja, hogy rossz vagyok, vagy azt a sztorit bizonyítja, amit eddig éltem, az nagyon idegen, és olyan ismeretlen, és olyan bizonytalan. És hogy szerintem úgy Ne, tökre a második része nem kell. The question is basically that how... Ismételd meg még egyszer. I lost it completely. Csak a kérdést. Hogyan tudok befogadni valami mást magamból, azon túl, mint amit eddig láttam és tapasztaltam, és szerintem fontos a második rész is. So the first part of this whole question is that how can I receive more of me, which is different than what I experienced or thought or saw about myself? Minden, várjál, hogy van a kérdés. Mert hogy minden, ami nem a rosszasságomat bizonyítja, az olyan idegen és olyan ijesztő. Because everything that doesn't prove my wrongness is like threatening and new and something frightening. So how can I receive this new me, because I have never known this before, and it's kind of like scary and all that. És hogyan tudom abba hagyni a rosszaságomat, hogy azt bizonyítva. And how can I quit proving my wrongness? Good luck, Christel. Good luck, Adri. Actually, I think this is going to be way simpler and she's going to be a little bit disappointed. Azt hiszem, hogy sokkal egyszerűbb lesz, mint gondolod, és lehet, hogy ott a vonal túloldalán valaki csalódott lesz. The question is, what would it take to have clarity and ease with this?
A kérdés az az, hogy mi kellene ahhoz, hogy tisztánlátásom és könnyedségem legyen ezzel. To have ease with anything, you have to be willing to have ease. Ahhoz, hogy könnyedséged legyen bármivel, ahhoz hajlandónak kell legyél arra, hogy könnyedséged legyen bármivel. And most of us are not willing in the beginning. És a legtöbben nem vagyunk hajlandóak erre igazából. And we're very accustomed to making things hard and making things significant, which makes them hard. Szóval hozzászoktunk ahhoz, hogy mindent ilyen nehézzé tegyünk, vagy jelentőségtelivé teszünk, ami aztán nehézzé teszi a dolgokat. So one of the keys to absolute freedom, total freedom, is no form, no structure, no significance. Szóval az egyik kulcs a teljes szabadsághoz, hogy nincsen forma, nincsen struktúra, nincsen jelentőségteliség. So it could be, wow, I'm new. Ez lehet annyi, hogy wow, én most új vagyok. I'm really uncomfortable right now. És ez nagyon kényelmetlen most. Okay. What's next? Oké, mi a következő? Hogyan tudom ebben a kényelmetlenségben, illetve a változásban megtalálni a biztonságot? How can I find safety? Safety in this uncomfortable and unsecure and unsure new environment. True safety lies in knowing. Az igazi biztonság az abból ered, hogy te tudsz, And being. és hogy létezel, And perceiving. és hogy érzékelsz, And receiving. és hogy befogadsz. You need to destroy and uncreate what you thought it took to have safety. Everything I thought safety was, right, wrong, good, bad, POD, POC, online, shorts, boys, COVIDs, and beyond. Igazából el kell törölj, és el kell pusztíts, és el kell törölje mindent, amit a biztonságról gondoltál. Minden, amit a biztonságról gondoltam eddig, helyes, helytelen, jó, rossz, pop, mind a 9 rövidek, fiúk, povadok és túlontúl. True security lies in awareness. Akkor vagy biztonságban, hogyha éber vagy. Because we live in a quicksand world. Mert hogy igazából a futóhomokon élünk. So if you try to be safe by having somewhere solid to rest, Mert ugye, hogyha ezen a futóhomokon szeretnél valami szolidat, valami biztosat, ahogy megpihenj, akkor igazából ott van vége. you will change, the world will change, the planet will change, the pandemic will change it, something will change. Mert hogy te fogsz választani, a világ fog változni, a föld fog változni, a pandémia fog változni, valami változni fog. So if change is your true reality, what's required? Tehát, hogyha a változás az igazi valóságod, akkor mire van itt szükség most? Safety must live somewhere else. A biztonság az valahol teljesen máshol létezik, máshol keresendő It's here. belül. You are the safety you seek. Te vagy a biztonság, amit keresel. What would it take to be willing to be it? Mi kellene ahhoz, hogy hajlandó legyél ezt létezni? Wow. Wow. I think, azt gondolom, hogy szerintem a következő kérdésemre már ezzel meg is adtad a választ, de ezért fölteszem. So I think the last question was answered by this one, but I still ask it. Okay, one more and then we go. Utolsó, és megyünk. Hogyan élhetném meg az én igazi valóságomat? How could I actually live my real reality? My true reality, my reality. I will ask you a question. Felteszek neked egy kérdést. Would an infinite being have a reality or something else? Egy végtelen lénynek van valósága, vagy valami más? The end. Bam. So finding what's true for you in the moment is different than trying to find your reality. Az, hogy megtaláld magadnak az adott pillanatban, hogy mi igaz számodra, az teljesen más, mint hogy megtaláld az igazi valóságodat. If I were choosing as me right now, what would I choose? Hogyha önmagamként választanék ebben a pillanatban, akkor mit választanék? In every 10 seconds. Minden 10 másodpercben. Try
Trust me, you'll be so present and so busy, you won't have time to think about reality. Hidd el nekem, hogy annyira jelen leszel, és annyira elfoglalt leszel, hogy nem lesz időt gondolkodni mindenféle valóságokon. Cool. Wow. Wow. Yes. I love you two so much. Thank you so much for this. Thank you everybody for watching. Seriously. Köszönöm mindenkinek, hogy néztetek, komolyan. Én is nagyon We köszönöm will announce new dates very soon. We are going to do a pre-registration process, which I still have to tell you two about. And we invite you further into having more of you. Oké, tehát ahogy hallottátok, a roadshow-nak igazából most így új dátumai lesznek, ezeket a dátumokat nagyon hamar meg fogjuk veletek osztani. Lesz egy előregisztrációs folyamat, amiről még mi se tudunk, nem tudom, ott van, mi se tudunk Diával, de hamarosan elmondja nekünk, és akkor mi meg elmondjuk nektek. Yeah. Oké. Bye for now. Thank you so much. See you guys. Köszönjük. You're so welcome. Thank both of you so much. Cool. Köszönöm szépen mindig a kérdéseiteket, mert annyira wow szerintem. És csak azt akartam mondani Christel és Adri, hogy itt folyamatosan mondták a csajok, írták, hogy Úristen, köszönöm. Wow, érzem az We have just a bunch of feedbacks and gratitude and stuff like that in the chat. Az egész testemben érzem az energiátokat. I can feel your energy in my body. Köszönöm szépen ezt az élőt, mert én elsírtam magam rajta. Thanks this live because I actually started crying on it. Well, mi köszönjük, hogy itt voltatok. Thank you for being here. And see More you soon. See you soon. Találkozunk hamarosan. Jó Sziasztok. éjszakát. Bye.